Na szóval, ugye egy kicsikét átnézzük, hogy mi is történt az előző videó óta, ugye, ahol megnéztük, hogy működik-e az eGPU. Próbáltunk életre kelteni egy pár laptopot, amiről már előzőlegesen szó volt, és ehhez szükségem volt egy normálisabb eszközre, mint a videóban láthatott gázforrasztó. Szóval vettem egy normálisat. Méghozzá őt. Ami nem akarom teljesen rosszul kiejteni a nevét. 伊娃， Őt. 伊娃， Ezt a zseniális kis szerkezetet amúgy egész elfogadható áron sikerült megtalálnom, és óriási köszönet érte a műszeroázisnak, ugyanis az itthoni shopokhoz képest, és még az itthoni postához is képest őt kevesebb, mint egy nap alatt elküldték nekem. Mindenféle szivatás, várakozás, mindenféle bullshit nélkül egy nap alatt ott volt a boxban, le a kalappal. Máskor a belföldi postákra, akár a Fox Post, akár bármelyik másik cég által 4-5 napokat várok, hogyha hétvége van, akkor még többet. Kevesebb, mint egy nap. És zseniális. Ami még történt, az ugye szó volt róla, azaz őt próbáltuk megmenteni, még a gázforrasztóval. Ugye ennek a HP-nak az alaplapja teljesen rövidre van zárva a chippen, ami azt hiszem, hogy a déli hidat képviseli, lehet, hogy az északit, javítsatok ki, a tévedek. A lényeg az, hogy az alaplap kuka benne, és én azóta kerestem egy donor gépet, amit bele tudunk swappolni. Na most mivel ebben egy AMD processzor van, ami alapból is nem a legerősebb, ezért ez egy elég nagy kihívás volt, viszont sikerült őt beszerezni. És ő teljesen működik. Ugyanaz a processzor, ugyanaz az alaplap. Kicsikét más helyen van a monitor csatlakozója, és tetves lassú, de működik. Úgyhogy még gondolkozom rajta, hogy átrakjuk-e a másik kaszniba. De most egyelőre csak tesztelés, BIOS frissítés, ilyesmi történt vele. Külső nyomai vannak a használatának, de konkrétan ez egy 100%-os laptop volt. Ezt úgy kaptam ingyen családtaktól, ugyanis ők már nem tudták használni, annyira lassú volt, ezért vágtam bele egy SSD-t, és kiteszteltem. Nagyon érezhető rajta, hogy ugye akkoriban az Intel teljesen bojkottálta az AMD-t, és fizetett a cégeknek azért, hogy ne használják az ő chipjeiket. Ezért ez az A6-os processzor, ami benne van, a mostani i3-akhoz képest, bocsánat, az akkori i3-akhoz képest is körülbelül fele olyan gyors. Tehát, hogy olyan tetves lassú ez a gép, aztán azóta, hogy kiderült a teljes simlizés az Intel oldaláról, érdekes az AMD, hasít minden téren. Ennyit a HP-ről, tehát ő még kérdéses, hogy mi lesz vele. Aztán ugye mutattam őt. Azt hiszem, hogy csak az alaplapot magát, ugye ő is nem működő laptopként lett eladva, neki is valószínűleg a DGPU-ja van megsülve, volt megsülve. Ez a mai részben kiderül, nem szeretném leszpoilerezni. Szépen bemutatjuk a folyamatot, hogy mit csináltunk, aztán összegzem majd. Most igazából csak mutatom, hogy mivel volt dolgunk. Ő mondjuk úgy, hogy pontot tettünk az ügy végére egyelőre, de ez mindjárt kiderül. Aztán a legújabb szerzeményünk, azaz a HP-n kívül, ez a drágalátos Toshiba, szintén nem működő. Mutatom a képernyőn közben a hirdetést. Semmi extra. Gondoltam, hogy mivel Toshiba még nem volt, ezért
kihívásnak jó lesz, meg kipróbálni az új forrasztómat, majd ezt a meleglevegős forrasztóállomást. Ezt is a mai részben bemutatom. Őnek egy kicsikét más a sztoria, de ő is ki fog derülni a mai részből, hogy mi történik vele. Muszáj leszedni ezt a... Szóval muszáj leszedni ezt a shieldet is, mert nagyon ki kell pucolni alatta. Máskülönben befolyik mindenhova az a száradt paszta. Úgyhogy majd ahogy visszaragasztjuk. A maradék ragasztót is próbálom levakarni, mert az is ráolvad, vagy mellé folyik, vagy megég. Nagyon finom lesz. Nagyon alaposnak kell lenni. Mondjuk most a processzor annyira nem fontos, de ja. Nagyon fontos ugye, hogy vigyázzunk erre a matricára itt, ugyanis mutatom. Ha megsérül ez a matrica, akkor sajnos rá is meg fogom mutatni, le is olvasni. Inkább leszedem, mert talán jobban el lehet olvasni. Nem akar lejönni rendesen. Mindegy, az volt rájön a matricára, hogyha megsérül, akkor ugrott a garanciát, de nem tudom leszedni, hogy megmutassam jobban. Sajnálom.
Esküszöm, hogy nem értem, hogy kinek volt az orbitális ötlete, hogy ide ráragasztani egy garancia matricát. Nem szeretnék káromkodni, de ezt leszedni, sok szerencsét. Inkább forrasszunk. Még sem értelme. Fontos, hogy nagyjából vízszintben legyen a board. Egy kicsit el kell mozgatnom. Aztán jöhet a teljesen professzionális pasunk. Olyan jó lesz? A fenébe. Na így. Ó, így jó lesz. Ó, tökéletes. Így. Behajtsuk alá, helybe maradjon. Aztán itt meg leragasztjuk egy kicsikét, hogy tényleg nem mozduljon el. Ezt nem lehet leszedni. Ez is ragasztva van. Jó, oké, nem nyúlunk hozzá. Istenem, Azus. Mindent túlépíteni háromszorosan. Hát valamit valamivel. Szerintem így jó is lesz. De jó helyen vannak ezek. Meg is lejön. Hát a ragasztó az már nem túlságosan. Ja. Na, egy kicsikét egyszerűbb lesz. Sokkal jobb. Alig várom, hogy átfoljon a flux ezen a lyukon. Beközelítek. Így. Ja. Ezen a lyukon. Na, megtöltöttem közben a forrasztót. És ez egy elég nagy chip, ezért egy kicsit, mondjuk jó vékony. Próbálok egy kicsit jobban eloszlatni fluxot. Több esélyünk legyen. Lehet, ki tudja. Nagyjából így. Nem tudom, mennyire lehet látni. Egész jó. Nem annyira. Így. Jó, szerintem így jó lesz. Na, nagy nehezen sikerült ezt is beüzemelni. Kicsit először megolvasztjuk fluxot, meg így felmelegítjük a szélét, aztán utána kapja a közepe. Szépen megolvadt a flux, most már jó. Annyira hiányzott ez a szag tegnap óta. Aztán hát igazából nem tudom, mennyit lehet belőle látni. Most mi közepén dolgozok végig. Valami oldalasan kicsit. Valamit nem akarom elcseszni. Úgyhogy igazából nem tudom, ez mennyire érdekes rész. Átrakom még fluxot, mert szerintem nem volt elég. Nagyon akar folyni úgy, ahogy kéne. Aztán majd pucolhatom a boardot megint fél órát, mint tegnap. Sikáltam fogkefével, mire nagyjából használható lett. Aztán utána mégsem lett használható. Ilyen az a pop szakma. Egy újra próba.
Ugye először körülötte, hogy felmelegítsük a környékét, nagyjából esélyt adjunk a fluxnak, hogy befolyjon alá. Aztán amikor már úgy véljük, hogy eléggé fel van melegítve, ugye körülötte minden, és nagyjából egy hőmérsékleten van az egész, akkor mehet a közepére direktbe, és akkor szépen ott fog működni a flux, ahol kell neki. És jól eláztattuk fluxban, úgyhogy remélem, hogy jó helyzetben vagyunk. Ahogy látom, szerintem jók leszünk. Aztán, most, hogy végre belélegeztem a napi adag fluxomat, nagyon fontos, hogy hagyni kell lehűlni. Nagyjából 10-15 percig anélkül, hogy megmozdítanánk. Így talán még esélyünk is van arra, hogy jó lesz. Ez szintén nem nagyon buborékozott, viszont tudom, hogy aktiválódott a flux, ugyanis rettenetesen sokat füstölt. És a szaga is eléggé jellegzetes, úgyhogy remélem, hogy ez most jól fog elsülni. Hát mindjárt kiderül. Szóval, amint ez kiderült, az Asus gép mégiscsak működik, és hát a piros 7-es bedobni egyből, megpróbálni forrasztani a chipet felesleges volt, de amit az láthatóan működik, kiderült, hogy egy jó pár órás troubleshooting után kiderült, hogy a képernyőkábelnek csatlakozási gondjai vannak, valószínűleg meg van valahol törve a kábel. Rendeltem hozzá kábelt, sajnos a világ leglassabb postájával, ezt közben felrakom a képernyőre is. Amint ez megjött, ezt megpróbáljuk majd kicserélni. Alapvetően a laptop teljesen működik, tehát semmi problémája. Annyi, hogy ugye maga a beépített kijelző nem működik, így például a BIOS nem érem el, HDMI-n keresztül ez nem látszik, de magával a laptoppal semmi probléma, tökéletesen gyors, amúgy egy nagyon jó laptop. Ő itt a legújabb szerzeményünk. Nem tudom, mennyire látszik a felvételen, de csak így első ránézésre kívülről. Itt valószínűleg nem a hiba elhárítással, hanem a tisztítással fogunk kezdeni. Nem tudom, mire használták a laptopot, de ja, nézzük milyen belülről. Gondoltam, mindenek előtt átnézzük meg, megmutatom, hogy mivel van dolgunk. Hát úgy tűnik, hogy a kijelző még épp. Gyanús foltok. Na mindegy. Azt hiszem, hogy ezután kézmosás és fertőtlenítés az első napi rendi pont. Majd, hogy nem ránézve is ropogós a laptop. Na, de inkább nézzük meg, hogy mi van benne, aztán kipucoljuk. Biztos, hogy akkumulátort nem kaptunk hozzá. Töltőt igen, ami nem vagyok benne biztos, hogy a laptop gyári töltője. Van benne RAM. És még BIOS elemünk is van. Azt hiszem, hogy el fogom törni a körmöm. És még HDD is van benne. Na. Ja, az elég érdekes. Nézzük, milyen RAM-unk van. 2 darab 2 gigás. Igen. Na, ez egy egész jó get. Mutatom az árát a laptopnak a képernyőn. Körülbelül ennyire kapod meg a ramokat magukat. Ezt egyre visszateszem.
Megpróbáljuk bekapcsolni. Megnézzük, hogy mi történik. Ugyanis szintén azt a hirdetés mutatja, hogy nem működőként vettük. Most nem tudom, hogy a Toshibánál mi a szokás, de ez a kábel nagyon gagyinak tűnik mind a két felén az adapternek. És ez hány wattos? (19x2,3) Inkább a sajátomat dugjuk bele, ebben nem bízunk. Ezt legalább tudom, hogy 90 wattos. Bal oldalt. Jó. Nézzük. Próbálom mutatni, hogy látszódjon, hogy bekapcsol-e. Aha, jó. Mint hogyha lenne benne egy CD, de kijelzőnk nincsen. Semmi nem történik. Nézzük meg a CD-t. Vagy nem? Úristen! Azt hiszem, hogy megvan, mit kell csinálnunk, hogy miután sikerült életre kelteni a laptopot. Ezt mindenféleképpen ki kell próbálni. Egész érdekesen van lezárva a CD. Uram, atyám, alig várom. És már csak életet kéne lehelni a laptopba, ami amúgy még mindig be van kapcsolva, de képernyőnk nincs. CD meghajtó és nincs HDMI. Ezzel az egyetlen egy probléma, hogy kábelem ugyan van, de monitorom már nincs, amiben tudnék bármilyen VGA-t beledugni. Úgyhogy valahogy meg kéne javítani a laptopot. Viszont előbb lepucoljuk, mert ez undorító.
Azt hiszem, egész elviselhető lett. Rá, majd hogyha már szétszedtem, még egy alaposabb sikálás vár. Amúgy nagyjából sejtésem sincs, hogy mi van a laptopban, tehát milyen CPU, GPU, egyáltalán van-e benne GPU, bármi. Úgyhogy hát szétkapjuk. A monitorkábel gyanúsan ugyanúgy néz ki, mint a Lenovo-n. Vagy inkább az Asus-on. Nagyjából ugyanaz. Kicsit közelebbről. Tehát nagyjából ugyanilyen a kialakítása az Asus csatlakozónak is a másik laptopban. Ezt egy kicsit szétkapjuk, aztán megnézzük közelebbről. Viszont eddig az összes laptop közül ezen van a legjobb helyen a mini PCI csatlakozó. Úgyhogy ha a BIOS is engedi, ez egy tökéletes kandidáns lesz a Beastnek. Ez jó lesz, ha sikerül életet lehelni vele, mármint egy kijelzőt, de hát ez opcionális. Nagyon fincsi. Ez remélem lehet látni. Hát ez valami undorító. Finom por. Van még. Yep. Jézusom. Szétszedésnél, meg ilyen pici hűtésnél annyira nem lényeges, hogy szétszedem. Teljesen rossz sorrendben, az összerakás inkább fontos. Viszont felfele, ha lehet, soha ne legyen emelve, inkább oldalirányba. És akkor nem tépjük fel a csippet. Hát... ennél keményebbet nem mostanában. Ez konkrétan köves. Ki tudja. Óriási processzor. Úristen. Hát igen, ez egy budget laptop volt. Aztán megnézzük, meg lehet-e megmenteni. Ezt a játékot nagyon ki kell próbálnunk. Kicsit lepucolom, aztán megnézzük, hogy mi újság. Hát ez a kicsit megpucolom, ez egy elég enyhe understatement volt, ugyanis valaha pasztát innen konkrétan le kellett vésnem, nem jött le sehogy, áztattam alkoholban, és semmi nem történt. Ennek sajnos áldozata is van, de valószínűleg nem lesz vele probléma. Nem tudom, hogy ezt hogy csinálták, vagy mi történt, de a GPU ezek szerint egy kicsikét túlmelegedett egy bizonyos ponton. Úgyhogy megpróbáljuk megmenteni. Nagyjából úgy próbálom beállítani a boardot, hogy vízszintes legyen. Zoom egyet. Jó. És az a cél, hogy nagyjából itt a környékén a MOSFET-eket meg VRM-eket nagyjából távol tartsuk a hőtől, úgyhogy rakunk rá egy kis Kapton tépet. Nem kell túlzásba esni, de
Jobb, ha szépen minden le van fedve. Nem vagyok se profi, se semmi, úgyhogy nyugodtan lehet kötözködni, de nem kell arra hallgatni, amit mondok. Nagyjából megpróbálom megvédeni a környéken levő dolgokat, én nehogy lefújjuk őket. Ennyi. Igazából. Itt még a RAM slot környékére rakok egy kis maszkoló ragasztót, hogy semmiféleképpen ne fröcsögjön ide a flux. Az elemet kikapjuk, még miatt megint elfelejtem. És szerintem kezdhetjük is. Elég pici a chip, ezért túl sok flux nem kell. Én hogy csak rakok egy keveset azokra az élekre, ahol nincsen leragasztva. És gyárilag leragasztják ezeket a chipeket. Azt mert tudják, hogy egy csomót fog varpolni a hőtől. Jó. Aztán lekapcsoljuk az állomásunkat. Visszük olyan 200... Hát ilyen 200 valahány fokig, hogy előmelegítsünk. Nem kell azonnal nekiesni. Hozom szépen közben a ventilátoromat, hogy ne fulladjunk meg. Nem tudom mennyire lehet majd hallani bármit is, amit beszélek, de muszáj a ventilátor, ugyanis ezt belélegezni nagyon nem ajánlott. Úgyhogy nem nagyon fog beszélni közben, amint úgy véljük egyébként, hogy felmelegedett eléggé a board. Ugye, hogy nehogy meghajoljon, miközben hirtelen melegítjük, akkor felmehetünk 340 fok köré, és akkor indulhat a reflow. És felmentünk 300 fok felé, és kezdődjön. Már forr is a chip alatt a flux, tehát lehet látni szépen buborékozik, ez nem tudom majd a felvételen mennyire látszik, de próbálom úgy csinálni, hogy nehogy meg tönkrét tegyük. Igazából annyi a lényeg, hogy ugye megolvasszuk annyira a forrasztást a chip alatt, hogy a helyére kerüljön minden szépen, amikor megköt, és a buborékozás jelzi azt, hogy a flux felmelegítette annyira, hogy szépen a helyére tud csúszni. És azt hiszem ennyi elég is lesz. Most pedig nagyon fontos, hogy hagynunk kell érintetlenül, nem szabad megmozdítani, hagyni kell, hogy lehűljön szépen magától, nehogy elcsúszson a chip bármennyire is, és így van a legtöbb esélyünk arra, hogy jó lesz. Na most, hogy nagyjából teljesen lehűltünk, ugye csak is arra szolgál a Kapton Tape, hogy elvonjuk a hőt azoktól a komponensektől, amiket nem akarunk bántani, és nagyjából pont ezt is tette. Lehet látni szépen, hogy nagyjából megolvadt a széle, ami azt jelenti, hogy ez a kis komponens itt elég könnyen megsérülhetett volna, de mivel lefettük Kapton Tape-pel, ezért semmi baja nem lett, szépen megvarpolt. De nem gyulladt ki, és nem égett el, tehát nem degradálódott annyira a hőtől, hogy problémát okozzon. Úgyhogy most szépen fogom, lefújjuk alkohollal az egész boardot, és lesikálom. Hiába nem konduktív az alkohol, mint az izopropil alkohol, azért érdemes nem bekapcsolni úgy a boardot, hogy nagyon sok van rajta. Ez a no clean flux, ez minden, csak nem no clean.
Úgy ragad, mint az állat még mindig. Szerintem kéz nélkül fel tudom körülbelül emelni a lapot. Ja. Ja, jó lesz így. Úgyis csak tesztelünk. Aztán, hogyha tényleg él a board, akkor megcsináljuk rendesen. És ilyen az a csatlakozó. Ja. Na és akkor most lehet, amíg berakom a ramot, megtenni a téteket a kommenteknél, hogy szerintetek bekapcsol-e most a gép. És ha bekapcsol, akkor lesz-e képünk. Jó, magától bekapcsolt. A Toshiba pedig újra fogyasztottuk, újra forrasztottuk. Én vele azért még egy jó pár próbálkozást tettem, főleg az új forrasztóval, ugyanis az szinte gyerekjáték ez az egész. Nagyon tüzetesen átnéztem a boardot. Sajnos mivel nincs rajta HDMI, nagyjából semmit nem tudok tenni. Az EXP GDC-t fel sem ismeri, tehát nem lehet még úgysem bootolni. A gép maga működik, tehát hogy eljut odáig a processzor és az alaplap, hogy tudjon kommunikálni a CD meghajtóval, tehát felpörgeti a CD-t, hogyha berakod, miközben bekapcsolod. Tehát, hogy elméletileg a logikai része a boardnak működik. Az, hogy mi ment tönkre a boardon magán, átnéztem a chipet, ami a hídért felelős, az APU-t ugye újra fogyasztottuk, ahogy azt a videóban is lehetett látni. Valami nem oké vele. Ha úgy alakul, akkor majd keresünk egy donorlapot bele, de szerintem eleve, mivel egy olyan kialakítású a maga az alaplap is, és egy olyan AMD processzor van benne, ami 2 fillért nem ér ebben az esetben, lehetséges, hogy ez a projekt, ez most egyelőre ennyibe marad, ez majd kiderül. Viszont gyakorolni tökéletesen jó volt az új forrasztóval. Nagyon király. A laptop kevésbé, de a CD, ami jött vele, ami most lövésem sincs, hogy hol van, ugyanis ez napokkal később van, mint az eredeti felvétel, azt a játékot mindenféleképpen ki kell próbálnunk egy gépben. Iszonyatosan poénos lesz. Szerintem. Ezekről ennyit, aztán térjünk át az igazi lényegére a videónak. Aztán, ami szerintem amúgy a legizgalmasabb, és sajnos nem sajnos, most már nem tűnik annyira eredetinek az ötlet, holott én már hetek óta készülök rá, máshol, más formában megjelent, amivel semmi probléma, ez ilyen. Úgyhogy egy kicsikét step up-olnom kellett a dolgokat, ezért fogtam
az eredeti ötletemet, és azt, amit láttam megvalósítva, és egy kicsit megszoroztuk. Ugye ez egy mini PC, egy i3-as processzorral, azt hiszem 7. generációs i3 van benne, ezen gémelni nem lehet, akármennyire is akarja az ember. És az előző részben ugye néztük az EXP GDC-nek a Beast adapterjét, vagy ahogy máshol hívják az emberek, Riser kártya tartó, Isten tudja akármicsodát, Risert. Ugye őróla van szó itt. Vele beraktuk az alapvetően rossz GPU-val, rossz DGPU-val rendelkező Dell gépbe, és meghajtottuk egy RX 580-nal. Tök jó. Ez azt hiszem, hogy SOAR 1-es, lehet, hogy SOAR 2-es kapcsolat volt, ugye PCI lényekből mit kihasznál egyszert a 16 helyett. Ugye azért az újabb videokártyák szeretik, hogyha teljes sávszélen tudnak futni. Egyszeres mit ér? Semmit nagyjából. Arra jó, hogy ilyen gépekben, régebbiekben tesztelgetés, mit tudom én megnézni, hogy megy ezzel meg azzal a videokártyával. És ugye az előző részben a mini PCI csatlakozóval próbáltuk, ami ő volt. Közben fókuszált. Ugye vele próbáltuk ki. Ezt nagyjából mindegyik gépen végigpróbáltam, ahol lehetett. A Dell-ben működött, az Asusban, ugye, mint azt láthattátok az előző videók alapján is. Be kéne lépnem a BIOS-ba, ugye kijelző nélkül ez egy kicsikét nehéz. HDMI-n keresztül meg nem látom a BIOS képernyőt, úgyhogy az is süket. A Toshiba halott, a HP szintén halott volt. A másik, amíg nem próbáltam ki, sok reményem nincs hozzá, ugyanis a CPU-ja gyalázatosan lassú. Várunk még másik laptopokra, amiket rendeltem. Azt hiszem, hogy 3 darabot. Mindegyik ugye nem működő, természetesen, hát mi más lenne. Azokban majd még tesztelgetünk. Most egyelőre ő parkolópályán van. Közben szereztünk egy másik csatlakozót, ami ő lenne. És ugye ezt azért már be lehet dugni másik csatlakozókba is. Ez az M2-es. Próbál mutatni. Ez az M2-es AE-key csatlakozó. Például ebben a mini PC-ben, amikor először teszteltem, és még ugye felvételt is csináltam róla, hogy tök jó lesz a következő videónak, ezt már nem fogom megmutatni, én ezt már valaki lelőtte. Őt be lehetett csatlakoztatni a Wi-Fi kártya helyére, és ezekben már egy másik csatlakozási módszer van a mini PCI-hoz képest. Tökéletesen jó volt vele. Az RX 580 meghajtotta. Hát, ugye ez már gyerekjáték. Úgyhogy kicsikét tovább vittük a dolgot vele. Hogy mi is ő? Mondjuk úgy, hogy ő már nem SOAR 1-en fog futni, hogyha belerakunk egy videokártyát, és nem lehet csak úgy bárhova bedugni, de pont van olyan gépünk, amiben tudom használni. És nem az RX 580-at fogjuk beledugni. Sajnos ez a kártya éppen a gépben van benne, amin amúgy az audiót veszem föl éppen a videóhoz, de egy 1080 Ti-jal fogjuk széthajtani, és nem fogom megkímélni. Ugyanis ő ki fogja tudni hajtani annyira, hogy le tudjuk benchmarkolni, hogy mit is tud ez a kis szemét. Ajánlom, hogy tartsatok velem, iszonyatosan nagyot megy, teszteltem már. Az, hogy lehet érezni rajta Shenzhennek a szagát, az valami fenomenális plusz. Ez már nem gyerekjáték. Úgyhogy nyugodtan dobjátok a kis Risereteket, meg a kis EXP GDC Beasteteket a kukába. Ő itt már egy nagy fiú. Úgyhogy a sok kudarc után, és hát félig meddig kudarc, ugyanis ugye az Asus működik HDMI-ről, azért egy kicsikét szórakozhatunk is.
és higgyétek el, hogy meg fogja érni. Iszonyatosat megy. Tartsatok velem a következő részben is. Addig is sziasztok!